Azt hiszed, hogy nyílik még a sárga rózsa. Azt hiszed, hogy hallgatunk a hazug szóra. Azt hiszed, hogy mindig mindent megbocsájtunk. Azt hiszed, hogy megtagadjuk minden áldunk. Minden áldunk. Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna, kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen? Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna, kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, nem ad választ ma senki sem. El ne hidd azt, bárki mondja, hogy ez jó így. El ne hidd, hogy minden rendben, bárki szép. El ne hidd, hogy megváltoztunk vezényszóra. El ne hidd, hogy nyílik még a sárga rózsa. Sárga rózsa. Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna, kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen? Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna, kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, nem ad választ ma senki sem. Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna, kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, miért hagytuk, hogy így legyen? Virágok közt veled lenni, tudom, szép volna, kedvesem. Virág sincsen, te sem vagy már, nem ad választ ma senki sem. Itt a Szabad Európa Rádió, a Szabad Magyarország hangja. Jó estét kívánunk! Kedves hallgatóink! Rendkívüli adással jelentkezünk. Ma, 1956. október 23-án fővárosunkban, Budapesten a diákok szolidaritási tüntetést szerveztek. Izgalomban égett az egész város. A tömeg délután 3 órakor a Petőfi szobortól a Margit hídon át a Bem térre vonult. Itt sok nemzeti színű zászlóból kivágták a sztálinista címert, és még aznap a Dózsa György téren ledöntötték a zsarnokság jelképét, a Sztálin szobrot. Egy résztvevő a következőképpen gondol vissza az eseményre. Nagy és megdöbbentően szép látvány volt, amikor a ködös októberi napon 3 darus kocsi nekirugaszkodott, és a sok ezres tömeg lélegzett visszafolytott figyelme mellett ledöntötte a 12 éves idegen zsarnokság jelképét, a budapesti Sztálin szobrot. A kép a szívembe vésődött, tisztán emlékszem rá. A drótkötelek pattanásig feszültek, és a hatalmas szobortest lassan dőlni kezdett előre. Lassan, nehézkesen, mintha maga sem hinné, hogy most porba hull. Ő a félvilág évtizedeken át rettegett zsarnoka. És Dénes, velünk vagy ellenünk. Döntsd el, magyar, mondd ki a szót. Itt visszalépni nem lehet. Az ifjúság acélszíve a forróságtól megrepett. Döntsd el, magyar, döntsd el, diák, és fonjunk láncá a kezünk. Döntsd el, ki élsz itt tehomban, velünk jössz-e, vagy ellenünk. Felgyújtottuk a szíveinket, szemünkben villámfény lobog, hozzátok szólunk fásult falvak, ébredő magyar városok. Mi lettünk ma a vérkeringés, új indulókat ver szívünk, tudni akarjuk még ma, tudni, ki van velünk és ellenünk. Ébredj, magyar, ma aludni gyalázat, vakond szerep. Jöjj el közénk égő szívvel, és emeld fel büszkén a fejed. Birka fejjel gyávák járnak, napba néző a mi szemünk. Ne várj tovább, ma határozz, velünk jössz-e, vagy ellenünk. Utódai a mártíroknak, mi döntsük el a holnapunkat. Vitófák nőnek virágok közt, ha nem merünk,
ha hallgatunk. Kiégetik a lelkeinket, férgek marják az életünket. Holnap késő már, ma kiáltson, ki van velünk és ellenünk. Tüntetők más része a rádió épületéhez vonult, hogy követelje az egyetemisták 16 pontjának a beolvasását. Küldöttségük hosszas tárgyalások után sem tudta elérni célját. Most ezekből a követelésekből idézünk. Követeljük a szovjet csapatok azonnali kivonását. Követeljük az új kormányt Nagy Imre vezetésével. Követeljük a bűnös vezetők leváltását és bíróság elé állítását. Követeljük a szabad többpárti választásokat. Követeljük a teljes vélemény, szólás és sajtószabadságot. Követeljük a Kossuth címe visszaállítását. Követeljük március 15-e nemzeti ünnepé, október 6-a nemzeti gyásznappá nyilvánítását. Aztán felhangzott a kiáltás. Gyerünk a parlament elé! Gyerünk végig a városon a szovjet harckocsikkal! A szovjet lánctalpasok hátukon az újongó fiatalokkal és a magasra tűzött nemzetszínű zászlókkal megindultak a parlament felé. Útjuk diadalmát volt. Soraik egyre bővültek, mindenki örült. Magyar zászlókat lengetett a szél, és a szovjet harckocsik hátán felcsendültek a magyar himnusz dallamai. A menet eleje megérkezett a parlament elé, a Kossuth Lajos térre. Ott újra orosz tankok ágyúcsöveivel találták szemben magukat a tüntetők. A tankok körülvéve a parlament bejáratát némán hallgattak. Az egyre dagadó tömeg pedig mintegy a várakozás ideje alatt újra énekelni kezdte a himnuszt. Ki hol állt, orosz tankon, teherautó platóján, a térkövezetén most vigyázva merevedett. Isten, áld meg a magyart, jókedvel, bőséggel, nyújts feléje védőkart a küzd ellenséggel. És ebben a pillanatban gépfegyverek ropogása hangzott fel. Jó 10 perc sem telt el azóta, és most izzó nyomjelző lövedékek pattogtak le a parlament faláról. Amikor az első éles, talán női visítás felhangzott, akkor már mindenki tudta, hogy itt nem ijeszgetnek, hanem a 3 órával ezelőtt még munkából igyekvő, fegyvertelen tömegbe lőnek. Ezután minden hírügynökség bejelenti Budapesten, kitört a forradalom. Másnap reggel ágyúdörgésre ébredt Budapest lakossága.
Hivatalosan is megérkeztek a szovjet csapatok. Pest felett nyomjelző lövedékek, füstgomolyok, csatasaj. Sok a halott. Az oroszok nehéz tüzérséggel akarnak felkelők ellen harcolni. Egyenruhában jött a halál értete. Szerelem, munka, remény. Jó és rossz már tőletek elvétetett, de már emléketektől is veszik el a becsületet. A hidakat szovjet tankok állták el. Mellettük géppisztolyos orosz katonák átcsorogtak ilyen tábrázattal, és bizalmatlanul tekingettek a hídon hömpölygő tömegre. A pesti oldalon szintén szovjet tankok álltak, és néhány páncélautó. Mindenki gyűlölettel tekintett az oroszokra, mindenki sziszegett egy-egy becsmérlő szót rájuk. A főváros számos pontján fegyveres ellenállók vették fel a harcot. A harcosok közt sok volt a 10 éves pesti srác. Károly, mondják a himnuszt, énekelték. Mondják a himnuszt, énekelték, úgy indultak a puskatűznek. És a könygáz, meg a tűzzel telt ég sem riasztotta vissza őket. Csorgott a könnyük, talán sírtak. Csorgott a vérük, belehaltak. Diákok voltak, és ők csinálták a dicsőséges forradalmat. Ha én rózsa volnék, nem csak egyszer nyílnék, minden évben 4-szer virágban borulnék. Nyílnék a fiúnak, nyílnék én a lánynak, az igaz szerelemnek és az elmúlásnak. Ha én kapu volnék, mindig nyitva állnék. Akárhonnan jönne, bárkit beengednék. Nem kérdezném tőle, hát téged kiküldött. Akkor lennék boldog, ha mindenki eljött. Ha én ablak volnék, akkora nagy lennék, hogy az egész világ láthatóvá váljék. Megértő szemekkel átnéznének rajtam, akkor lennék boldog, ha mindent megmutattam. Ha én utca volnék, mindig tiszta lennék. Minden áldott este fényben megfürödnék, és ha egyszer rajtam lánckerék taposna, alattam a föld is sírva beomolna. Ha én zászló volnék, sohasem lobognék. Mindenféle szélnek haragosabb volnék. Akkor lennék boldog, ha kifeszítenének, s nem lennék játéka mindenféle szélnek. Nagy Imre miniszterelnök a forradalom oldalára állt. Tűzszünetet rendelt el, és nemzeti demokratikus mozgalomnak nyilvánította a megmozdulásokat. Újra a Kossuth címer lett a hivatalos állami jelkép, március 15-e pedig ismét nemzeti ünnepé vált. Újjáélet a többpártrendszer is. A kormányfő kérte a szovjet csapatok kivonását Budapestről, majd az országból. November 1-ére országszerte megszűntek a harcok. Néhány napra szabad ország lettünk. 1956. november 4-én vasárnap hajnalban megindult az elsöprő erejű szovjet támadás a magyar forradalom eltiprására. 5 óra 20 perckor a Szabad Kossuth rádióban hangzott el Nagy Imre népéhez intézett utolsó szózata.
Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. Tamási Lajos, halottak napja. Menj el a térre, ahol fekszenek, mondták. Csak menj oda, ha nem hiszed. Elindultunk és néztük, hogy egy helikopter dörög a város fölött. Kocsikon fegyver, tankok, katonák vonultak a Szabadsághídon át. A rádióban dobolt a gyászzene, szél fújt a város vad lélegzete. Esőben csillogtak a háztetők, amikor megálltunk a tér előtt. Sötétedett már, nem láttuk a vért, csak a gyertyák lobogtak a holtakért. S nem tudtuk, hogy ki ölt és ki holt. Hult az eső, halottak napja volt. Mi is történt 1956. októberében? Nem történt más, mint egy térdre kényszerített, többszörösen kifosztott, becsapott nép felmert állni, szembe mert nézni, fegyvert mert ragadni egy olyan hatalom ellen, amely hazug álmokra építette saját ideológiáját. Nem történt más azokban a hűvös napokban, mint egyszerre sok ember merte kimondani az igazságot. Nem történt más, csak az, hogy sok embernek volt bátorsága kimondani a nemet az addig átélt nyomornak, a mindennapok addig megélt félelmeinek, az addig mondott hazugságainak, a családok rettegésének, a bizonytalanságnak. Itt a Szabad Európa Rádió, a Szabad Magyarország hangja.